emlékplakettel azt a 32 évet, amit itt az alapítvány életében elkövettél, elvégeztél. Mi mindannyian tudjuk, hogy ez az alapítvány ez nem működött volna, és nem lett volna 32 éves, hogyha nincs Károly Károly tanárunk. Így köszöntötte Bozsolik Róbert, a Bátaszék polgármestere, a város egyik legismertebb matematika szakos tanárát, Károly Károlyt. A találkozás apropója az volt, hogy a tanár úr úgy döntött, abba hagyja a Tolna megyei tehetséggondozó alapítványban való tevékenykedést. 78,5 éves vagyok most, jelen pillanatban, és egy új évet már nem szeretnék megkezdeni. Nagyon megviselt engem is ez a vírusos helyzet. Igaz, hogy nem kerültem szerencsére bele, senki se a családba, de az a húzavona, ami a versennyel kapcsolatban ment két éven keresztül, másfél éven keresztül, hát ez nagyon elvette a további lelkesedésemet a munkától, meg hát a kor hiába mégis. Ez ami miatt szeretném abba hagyni. Azért jöttem ide, hogy megbeszéljük a jövőt az alapítványnál. Meglepődtem, nagyon örülök neki, komolyan mondom. Úgyhogy, hát még otthon vasárnap a család egy része, úgyhogy meg fognak lepődni ők is. Az 1991 óta működő alapítvány leköszönő szervezője és vezetője attól tart, hogy nem folytatja majd senki az életművét. Mivel nem neveltem ki, ahogy szokták mondani, kinevelte valaki az utódját, mivel nem neveltem ki az utódomat, ezért nem is látok benne folytatást, hogy vinné valaki tovább. Ehhez, hogy mondjam, tehát megszállottnak kell lenni. És hogy hiányzik-e majd neki? Lehet, hogy ha más versenyeket megnézek, vagy figyelek majd, akkor igen. Meg ha kollégák visszajeleznek, hogy na hát mi van, miért nem csinálod? Persze, ilyen biztos lesz. Néhány éve már beszélgetünk arról a tanár úrról, hogy kéne egy utód ennek az alapítványnak az élére, aki átveszi majd tőle ezt a stafétát. Hát akkor mindig viccel elütöttük ezt a dolgot, hogy jó, ráérünk még erre. De úgy tűnik tanár úr komolyan gondolta, és néhány héttel ezelőtt elküldte a levelét, amiben július 1-jével lemondott az alapítvány vezetéséről. 32 év, ez nagyon-nagyon hosszú idő. Azt gondolom, hogy ez a matematika alapítvány, ennek a tevékenysége és a neve összefonódott teljes egészében Károly Károly tanár úrnak a munkásságával. A tanár úr hozta létre ezt a versenyt. Kezdetben még az általános iskola berkein belül működött. Azt utána az ő kezdeményezésére Bátaszékváros önkormányzata megalapította ezt a matematikai tehetséggondozó alapítványt. Az elkövetkezendőkben az lesz a legnagyobb feladat, hogy megtalálják Károly Károly méltó utódját, aki hasonló fanatizmussal viszi tovább ezt a hagyományt. Ez a verseny ez az ország egyik legnevesebb tehetséggondozó és tehetségkutató matematika versenyévé nőtte ki magát. Nagy öröm volt számomra is, hogy az utóbbi években az országos döntő, ami mindig Bátaszéken zajlott, ezen részt tudtam én is venni. Érdekes volt látni, hogy általános iskola második osztályától a nyolcadik osztályig mennyi gyerek érdeklődik a matematika iránt, hiszen ezek a korosztályos évfolyamonkénti döntők azik 20-25 diákot hoztak ide Bátaszékre, családjukkal, felkészítő tanáraikkal. Tehát nem csak matematikáról szólt ez a dolog, hanem mindig a város egy kicsit meg is tudta mutatni magát, mert akkor ezt a napot itt töltötték ezek a családok. Én nagyon-nagyon bízom benne, hogy ez a verseny azért folytatódni fog, és tanár úr segít nekünk abban, hogy megtaláljuk az ő utódját, és hát majd az utánunk következők is az elkövetkezendő években, évtizedekben viszik ezt a versenyt, viszik ennek a versenynek a jó hírét, és viszik Bátaszéknek is a jó hírét.